Szerda a hálás. Felejtsd el, szar volt. Jó. Nem hálálkodunk, többet untuk. Oké, akkor Hálás csütörtök vagyok a Kriszticámnak, hogy minden... Csak a negatív, csak a rossz, csak a ne. Aranyosak vagyok, ennyi hálás volt, akkor tök unalom volt. Nem hálálkodunk, nem. Jó volt egyszer olvasni, de rájöttünk, hogy cinikus, kiégett idős beteg emberek vagyunk, és nem jó. Túl kedves volt, túl aranyos, túl rózsaszín, nem emelte a rezgésszámot. Nem érdekel, ha másnak jó. Az érdekel, ha másnak rossz. Sőt. Sajnos. Rohadtul idegesít, ha Baromira másnak idegesít, ha másnak jó. Sajnos nem működött az a rovat. Megszületett, de meg is halt. Meg is halt. Igen. Rövid életű volt. Igen. Jó, akkor azt felejtős. Abból tud a magyar erőt meríteni, ha másnak rossz. Így van. Fölösleges. Ha másnak szar, Akkor nekünk jó. akkor nekünk jó. Ha nagyon szar, akkor nekünk Még jobb. Ha bele is döglött, extra Akkor jó. legszuperabb. Nézd meg, hogy meghalt. Látod? Ha haldoklik, kicsit sajnáljuk, de nagyon örülünk. Jó. Nincs.